Az agyagcserepek tényleges ipari előállítása az ipari forradalom idejére Angliában 1805-re tehető. Ezek a cserepek akkoriban még rossz tömörséggel bírtak, így a mester a tetőt abban a tudatban fedte, hogy az eső könnyedén bejuthat a tető alá. 40 évvel később, 1844-ben a németországi Chiemgauban található Staudach település kőbánya tulajdonosának sikerült először cementből betoncserepet előállítania. Adolf Kroernek hívták. A 19. század kezdetén a beton már nem számított újdonságnak. Hasonló anyagot már az ókori Rómában is használtak az építőelemek megformálásához. A Pantheon és a Kolosseum épülete is egyértelmű, 2000 éves bizonyítékai a cementszerű anyagok szilárdságának és hosszú élettartamának. Kroer azonban a világon először használta a betont a tetőfedő anyagok ipari gyártásához. Ez az anyag erre a célra alkalmasnak bizonyult a jól formázhatósága és tűzállósága miatt. A fagyállósága és szokatlanul nagy szilárdsága révén ezeket a tetőcserepeket főként olyan területeken alkalmazták, ahol extrém időjárási feltételek uralkodtak. Még ma is léteznek, és betöltik a funkciójukat olyan éptetők, amelyeket 150 évvel ezelőtt Kroer betoncserepekkel fedtek. Először kézzel gyártották a betoncserepeket. Automatizált gyártásuk a 19. század végén, 20. század elején kezdődött Angliában, és a leggyakrabban használt tetőfedőanyaggá váltak. A betoncserepek gépi gyártása Németországban 1954-ben kezdődött Köpperner Platte, a Köpperni tábla néven, melyet később a Frankfurter Platte, azaz a frankfurti tábla követett, amellyel Rudolf Brass új, örökérvényű mérföldkövet fektetett le az építőanyagipar számára. Brass frankfurti táblája a legkeresettebb termékké vált. 1961-ben Angliában a lakóházak 82%-a betoncserépfedéssel készült. Ausztráliában ez az arány 60%, Németországban 30% volt. 1966-ot írunk, amikor Alsó-Ausztriában két vállalkozás, a Brass & Co. és a Hoffmann & Maculan egyesülésével megalakul a Bramach vállalat, mely mögött ma egy világméretű koncern, a Monier áll. A Monier világviszonylatban is vezető a tetőrendszer megoldások piacán. Ma a Bramach koncern 20 telephelyen rendelkezik, 12 modern gyárat működtet Kelet-Közép-Európa 12 országában, több mint 900 munkahelyet biztosít, több mint 3 milliárd 710 millió tetőcserepet állít elő. Ez nagyságrendileg azt jelenti, hogy ha az eddig előállított összes Bramach betoncserepet egymás mellé tennénk, 39-szer körbeérnénk a Földet az egyenlítő mentén. A Bramach által gyártott betoncserepekből évről évre körülbelül 70 000 családi házat fedünk be. A Bramach csoport 85 000 négyzetméter napkollektort értékesített, mellyel évente csaknem 4,4 millió liter olajat lehet megtakarítani, vagy körülbelül 11.600 tonna széndioxid kibocsátást lehet elkerülni. A Bramach márka a legismertebb a tetőfedőanyagok piacán. Piacvezető szerepe vitathatatlan, amit a tetőrendszerek folyamatos innovációja bizonyít. Kutatásokat végez, valamint olyan igényeket is kielégít, amelyek még fel sem merültek, és amelyekkel a múlt és jelen tapasztalataira támaszkodva a jövő tetőkultúráját építi.